A matabele-hangya, Megaponera analis egy nagyméretű, kizárólag termeszekkel táplálkozó hangyafaj, amely a szubszaharai Afrikában őshonos. Főleg arról a figyelemre méltó viselkedéséről ismert, hogy sebesült társait visszaviszi a fészekbe, és ott orvosi ellátásban részesíti őket. A nevét a matabele törzsről kapta, egy bátor és harcias dél-afrikai népcsoportról, mivel a hangyák fegyelmezett, katonaihoz hasonló rajtaütési taktikát alkalmaznak a termeszek ellen. Föld alatti fészkegyben élnek, amelyek gyakran több mint fél méter mélyek, több bejárattal, de általában egyetlen központi kamrával. A dolgozók mérete változó, 5 mm-től 18 mm-ig terjed, míg a királynő akár a 25 mm-t is elérheti, így a világ egyik legnagyobb hangyájának számítanak. Szigorú diétát tartanak, szinte kizárólag termeszeket esznek. Felderítő hangyák keresik meg a termeszjáratokat, majd kémiai nyomot hagyva akár 6000-1000 társukat is odavezetik egy szervezett, oszlopszerű támadásra. Orvosi ellátás a termeszkatonákkal vívott csaták során a hangyák gyakran megsérülnek, elveszítik végtagjaikat. A sebesült hangyák kémiai jelekkel hívják segítségül társaikat, akik visszaviszik őket a fészekbe. Ott a nővérhangyák nyalogatják és tisztítják a sebeket, ami megakadályozza a fertőzéseket, és drámaian 80%-ról 10%-ra csökkenti a halálozási arányt. Ez a viselkedés az állatvilágban egyedülálló, és a nem emberi fajok körében az első ismert példa a sebellátásra. Zavarás esetén a matabele hangyák sziszegő vagy csörgő hangot adnak ki, hogy megfélemlítsék a támadót. Fullánkjuk is van, de ritkán használják, inkább erőteljes állkapcsaikra támaszkodnak.